Mindig olyankor viszi el, mikor ott hagyják. azért mész el, hogy legyen kapás. Na, mit fogtál, Jancsi? Nem? Azaz. De nem szabad a jégre tenni, úr szép. Na, emeld még? Még bírod? Ugye, az még nem rakom. Azaz. Na, hát arra kell rátenni. Kell neki? Azaz. Te fogjad, hogy ne ugorjon le, jó? De Martin, és vegyétek ki a horgot. De nem nyelte be nagyon? Nem, itt van. Ez jó kevér. Akkor a hasa, mint az állat. Van feszítőd? Nincs. Kijön? Nagyon profi. Na, ez igen.